Mr. Sims, maga nem csak becstelen, de ráadásul hazug is. De nem besúgó. Bocsásson meg. Nem bocsátok meg. Mr. Slade. Az egész egy nagy rakás szar. Válogassa meg a szavait, Mr. Slade. Egy iskolában van, nem a kaszárnyában. Mr. Sims, még adok egy utolsó lehetőséget. Mr. Sims visszautasítja. Neki nincs szüksége rá, hogy méltó legyen az iskola hírnevéhez. Miféle hírnév? Mi is az iskola mottója? Fiúk, köpjétek be társaitokat, és mentsétek a bőrötöket, ha nem teszitek, mágiára kerültök. Nos, uram, amikor kiborul a Billy, vannak, akik megfutamodnak, és vannak, akik maradnak. Itt ül Charlie, és állja a sarat, miközben George a papája vastag zsebében bujkál. És maguk mit tesznek? Megjutalmazzák George-ot, és tönkreteszik Charlie-t. Befejezte, Mr. Slade? Nem, csak most kezdek belejönni. Nem tudom, kik jártak ide. William Howard Taft, vagy William Jennings Bryant, vagy Tell Vilmos, mit számít? A szellemük rég halott. Ha létezett is, valaha már nincs. Patkányokat nevelnek itt. Akik megfutamodnak, ha süllyed a hajó, és tévednek, ha azt hiszik, hogy az életre készítik fel ezeket a csikókat. Szerintem pont azt a szellemet folytják beléjük, amivel ez az iskola úgy büszkélkedik. Ámítás az egész! Miféle színjátékot rendeznek magukért? Az egyedüli pozitív szereplő itt ül mellettem, és bátran mondhatom, az ő lelkiismerete érintetlen. Nem megvásárolható, hogy honnan tudom? A teremből valaki, nem mondom meg ki, meg akarta vásárolni. De Charlie nem állt kötélnek. Rendre utasítom. Majd én rendet csinálok. Mit tudja maga, mi a rend, Mr. Trask? Megtanítanám, de túl öreg vagyok, túl fáradt és túl vak hozzá. Ha mindez 5 évvel ezelőtt történik, a lángszórómmal csináltam volna itt rendet. Rendre utasít. Hogy merészeli? Nem a Holdról jöttem ide. Régebben még láttam, és volt mit látnom. Láttam fiatal fiúkat, náluk is fiatalabbakat, leszakított karral, letépett lábbal. De nincs a világon szomorúbb látvány egy megcsonkított léleknél, a lélekre. Nem létezik protézis. Ha azt gondolják, hogy egyszerűen csak megszégyenítik ezt a nagyszerű katonát azzal, hogy hazaküldik, akkor tévednek. Én azt mondom, hogy maguk ennek a fiúnak a lelkét ölik meg. És miért? Mert nem méltó a Berthez. Nem méltó. Ha ezt a fiút bántják, maguk vesztik el a méltóságukat. És Harry, Jimmy, Trent, bárhol is vagytok. A kurva anyátokat! Üljön le, Mr. Slade! Még nem végeztem. Amikor ide beléptem, hallottam a szöveget. A vezető bölcsője. Ha sokat ringatják, kiesik a csecsemő, és itt már kiesett. Emberfaragók, jól vigyázzanak, milyen vezetőket faragnak ebben az iskolában. Nem tudom, jól teszi-e Charlie, hogy hallgat. Én nem ítélkezhetem, de egy valamit mondhatok. Ő nem fog senkit elárulni azért, hogy biztosítsa a jövőjét. És ezt, barátaim, tisztességnek nevezzük. Bátorságnak. Minden vezetőnek ilyennek kellene lennie. Amikor válaszúthoz érkeztem az életem során, mindig tudtam, melyik a helyes út. Kivétel nélkül tudtam, de nem azon mentem. Tudják miért? Mert átkozottul göröngyös és kemény volt. Most Charlie is egy válaszúthoz jutott. Döntenie kellett merre. Jól választott. Az út elvekkel van kirakva. A becsülethez visz. Engedjék, hogy folytassa az útját. Ez a bizottság ennek a fiúnak a jövőjét tartja kezében. Reményteljes jövő. Higgyék el! Ne tegyék tönkre! Óvják! Karolják fel!
Valamikor még büszkék lesznek rá, megígérem. A fegyelmi bizottság zárt ülésen fogja meghozni döntését az ügyben. Kérem, vonuljanak vissza. Itt helyben döntünk. Abban az esetben. Most mit csinálnak? Azt hiszem, hogy itt most helyben döntenek. Már döntött? Jól megfontolták? Természetesen. Rendben. Rendben. Úgy tűnik, az zárt ülés elmarad. Mrs. Hunsaker... Az iskola fegyelmi bizottsága itt helyben megtárgyalta az ügyet, és a következő döntést hozta. Havermeyer, Potter és Jameson urak felfüggesztett megrovásba részesülnek, úriemberhez nem méltó viselkedés vádjával. Azt ajánljuk, hogy ifjabb George Willis a közreműködéséért ne részesüljön semmiféle elismerésben. Mr. Charles Sims ellen emelt vádat alaptalannak találtuk, és felmentettük.